Te miért vagy ennyire hülye? Nem tudom. Ma fáradt a kezem, bazd meg. Nem baj. Így, de várom már Lilla is, baszik, ennyi idős legyen. Így, te hajad nem lesz. Mert az lány is legalább. És még a szeme is állnak jobb, az olyan zsivány lesz, meglátod. Fú, de rossz kis lány lesz az, te bassz meg. Kicsoda. A Lilla, Józsikanak az unokája. Öcsém, az megtanul beszélni, azt figyeld meg. Na, azt figyeld majd meg, kis csávó. Az itt ő is felköték atyáját tanárnő létére, az biztos. Mellezte ki, mama, te mit gondolsz? Mama, hát ez nem így van. Hát mama, nem mondod. És a mama azt hiába mondja, mama, az nem úgy van. Hát egyértelmű. Ő érte a kobra van annyira, a Tamás. Fáj már látom. Ma is mentünk, ő vittem neki húst. Na jó, van, elég volt a faszomba Na, már. de mi? És izé. Azonnal megy neki puszítani mindent. Mármint a Tamás. Ez anyám. Mindent tud róla, minden. De ő is az nagyapáról, papának nagyapájában két a közfény. Mondta nekem, bazd meg, úgy fáj, hogy bírok menni. A disznó, csak a disznó.